Farkasházi Tivadar ül itt velünk szemben. Szia, jó reggelt Jó kívánok! reggelt. Mert hogy megalakult a Magyar Kabaré törzsasztala. Üdvözlöm az ifjú párt. Az ifjú párt. Nem, Hát szakmailag. ezt én visszautasítom. De szakmailag ne Nem, a meg. szakmai, ez nem ijedtem meg. És ne nekem magyarázkodj, hát nem én mondtam, ő mondta. Szakmailag értem. Meg amúgy is egy humorista. Szóval... Igen. Jó, szóval Magyar Kabaré törzsasztala. Igen. És ott ül Kern András, Farkasházi Tivadar, Béres Ilona, Éles István és Heili Gábor. Nincsenek sokan. Miért épp ők? Hát ott volt a Majlát Mikes, a Selmeci, a Tunkó. Ez egy nagyon érdekes hely, a Vadózsa étterem. Szőke Szakál villája volt, aki egy ilyen különös figurája a magyar kabaré történetnek, nagyon rövid leszek. Nagy Ende ugye 1907-ben alapította, ami onnan számítjuk a Betlehemet, és már 1908-ban ott volt, és sokáig a pesti kabaréból ment, aztán a német, meg a hollywoodi filmekhez, és a Casablanca-nak ő a híres fizetőpincéje. Hát az egy magyar film, ugye Kertész Mihály rendezte, a Peter Lorre, aki Lővesnél László néven született Ruzsombereken, aki a Városkereskedelmi gyilkosban ismertebb figura. László Viktornak hívják a főhőst, és az is lehet, hogy még Casablanca-ról is kiderül, hogy Kassa Tibinek vagy Kassa Lászlónak a rokona, tehát ez egy abszolút magyar film, egy világ egyik legkesebb filmje. Nem sokat volt a villájában, nem tért haza aztán a háború után, és úgy gondolta a tulajdonos, hogy ott néha jöjjünk össze. Nek két akadálya van, hogy egy, nem jövünk össze, mert sok ember nem beszél egymásról, kettő, meg nem létezik a pesti kabaré. És a humoristák beszélnek, a magyar humoristák egymással? Ez a kisebb probléma. A politika ugyanúgy szétválasztott minket, tehát van egy-két ember, büszkén vállalom, hogy nem állom velük szóba. Nem az egyéni sérelmeim miatt, csak hogy hagyták, hogy... Kivel nem állsz szóba? Hát például a Fábival vagy a Sinkóval. 2007-ben kisétáltam a kabaréból, ami az én magánügyem, csak ott van eltemetve a Rádió Kabarénak a több évtizedes múltja. Suk György úgy gondolta, ez egy ilyen speciális magyar bűnöző, akinek 150 milliós jutalmat ítéltek meg ezért. Hogy de attól miért bűnöző? Azért, mert eltemette a múltunkat. Tehát itt az 1970-es, 80-as... Igen, ez igen. nem köztörvényes kategória azért. Nem, én átítéltem, meg gondolom. Hát aki eltemeti a múlt, az, hogy nincs jelenünk, az egy kérdés, de a múlt, mi baj a múlttal? Annak a legjobbjaival, a Markos Nádas, Koltai, Fábri, Déri János, Verebes, Hofi Géza, és itt tovább soroltam. Tegnap volt egy film a Hofi Gézával az RTL Klubban este. Hofi Gézának nagy nehezen tőlem tudtak szerezni egy egyperces bejátszást. Hofi Géza 1990 óta nem volt a magyar televízióban. A köztelevízió a Hofi Gézával haláláig nem dolgozott. Ez is bűn, nem? Hofi Géza egy nemzeti érték volt. Egyébként milyen érdekes, hogy az ember, ugye a szerkesztők kitalálják ezt a sztorit, hogy hívjuk meg Farkasházi Tivadart, humoristát, hogy beszéljen arról, hogy megalakult a Magyar Kabaré törzsasztal, 2 perc múlva tulajdonképpen egy ilyen megkeseredett, de pontosan úgy beszélsz, ez a politika, és hogy az egész embernek, hogy mindenkinek úgy beleszövi az életébe, nem úgy, hát ilyen ez a politika, hogy elveszi mindenkinek a kedvét tulajdonképpen. Bocsáss meg, hát én most eljátszhatom azt, hogy én milyen jópofa, kedves vagyok, az unokáim, meg hogy még focizok, meg hócipő, meg nem tudom. De én azt gondoltam, hogy te idejössz, mert én szerintem lehet, hogy most találkoztunk talán életünkben először, de az is lehet, hogy már találkoztunk stúdióban, és azt hittem, hogy te egy sziporkázni fogsz, de... Hát hívjál be sziporkázni, és akkor olyat kérdez tőlem, de hát kérdezed a pesti kabarét. Hát a pesti kabaré, most bocsáss meg, meséltek vidáman, Mikroszkop színpad megszűnt, a Kamaravarjettő megszűnt, Budapest Varjettő megszűnt, Kis színpad megszűnt, Vidám színpad megszűnt, miről beszéljek? Itt van ez a törzsasztal, hát akkor itt mi fog történni? Miért gyűltök össze? Van egy kedves vendéglős, aki időnként összehív minket. Boldog voltam, hogy láttam a Nádas, meg a Kernandist, régen találkoztunk, meg a Selmecivel, jót beszélgettünk. Hát... Jó, de azért nézzük a jó oldalát, hócipő van. Viszont a hócipőt, most pont ezt a sztorit meséltem a Robinak adás előtt, hogy nálam kiverte a biztosítékot, és nem csak nálam, hanem sokaknál ez a Schmidt Máriás címlap. Ja, a hócipőnek, ami ugye úgy nézett ki, hogy Schmidt Mária, terrorista főigazgatója. Tudom.
ki tudja, terrorháza, sorsok háza, kertészhagyaték, figyelő, igen. és a felirat, hogy figyelzet mindenre szemet vetett. Miért nem ez történt? Hát ez mennyire elegáns? Mi az elegáns? Schmidt Mária fizikai adottságaival poénkodni. A ja, Szentengely feltörésére gondolsz. Szóval az, hogy ératcsolok. Különböző műsorokban. Hát de az ember megkülönbözteti magát azzal is, hogy miből csinál viccet, vagy miből nem? Hát, ha valaki megveszi a Figyelőt, amelyik egy ragyogólapot évtizedekig meghamisítja a magyar történelmet, a Sorsok házának nevezi el a sorstalanság után azt az épületet, amely a mai napig nincs nyitva. 14 milliárd forintból meghamisítja 1956 történelmet. Akkor megérdemli, hogy így poénkodjanak vele? Nem, de akkor ez a kérdés. Ez. És tessék egy szinonimát mondani, mit kellett volna odaírni helyette? Nem én szerkeztem. Tessék, mely újságíró. Újságíró. Az én szerkesztésemben az mindig alapvető, hogy fizikai adottságokon és neveken nem poénkodunk, mert nem elegáns. Tessék? Mert nem elegáns. Hát akik ezt kifogásolták, azok engem hazárulónak neveznek. Az elegáns? Nem, az se elegáns. Egyébként egy érdekes kérdés vett föl, mert az, hogy a PC szűnjön meg, az egy Trump nevű ilyen szőke férfi találta ki, és Orbán Viktor is magáévá tette. És ugye most alternatív híreknek nevezik a valótlanságot. Tehát most én boldogan megfelelek minden, ami a labban van, de ez egyszerűen arról van szó, hogy nem vagyok a súlyos kedvezményezetek között, és valamit rólam is akkor ki kellett találni. Ez egy ügy. Hát ezt nem fideszesek kritizálták ezzel, hanem pont az ellenzéki tábor egy része. Ó, kik? Hát sokan, nyilván. Hát Nyilván eljutott. De még egyszer kérdezem, hát két szakmabelivel ülök. Egy szinonimát tessék mondani el a kifejezésre, hogy mit írjunk oda. Én azt gondolom, hogy egyébként most egy olyan helyzetről beszélni, ami kint van, és nekünk mondjuk el semmi közünk, vagy Emiliának az végképp semmi köze nincs, de ez ugye, ebben benne van az, hogy ez valakinek tetszik, nem tetszik, mosolyog rajta, vagy nem. Ez épp olyan dolog, hogy ugye ide jössz beszélgetni, kérdezünk téged arról, de bocsánat, ez a hölgy mondta azt, hogy az ember lecsatolja a fegyverét és lelövi, mint egy kutyát. Ezt mondta Kende Péter, és egy ilyen nőről most azt mondják nekem, hogy nem elegáns, egy olyan mondat, amelyik nyelvtanilag tökéletesen megállja a helyét. Nem jó. Erről beszélünk, hogy megállja a nyelvtanilag. Igen, meg nem fogjuk ebből megérni. De én értem, hogy te miről beszélsz, ugye, mert ebben benne van nyilván az is, hogy amivel én nagyon-nagyon sokat foglalkozom, hogyha valakinek van valamilyen, nem tudom én, fogyatékossága, nyilván egy szemtengely ferdülés, mondjuk egy kancsanság nem ide tartozik, ugye azzal nem szoktunk viccelni, főleg, hogyha nőről van szó, akkor... Hol van ebbe vicc? Akkor ironizálni. De nem, gondolkodtunk, hogy mit írjunk oda, hogy sok minden érdekli Schmidt Máriát. Egyre inkább érdeklődik a magyar történelem meghamisítása jelent, ez egy címlapon hosszú. De szerintem mindegy, most azért érdekes ez a beszélgetés, mert egyébként nem is így terveztük ezt a beszélgetést, hogy ezt fogja uralni ez a téma, hanem én inkább mégiscsak arra szeretnék visszakanyarodni, hogyha ti már találkoztatok így a humor nagyágyúival, mire vagytok képesek mondjuk a következő időszakban, a következő időben, hogy mi lesz akkor a magyar kabarénak a jövője, hogyha most ez így nem működik, meg nem állnak egyáltalán szóba egymással a különböző politikát vagy politikai irányultságot képviselő humoristák. Bocsánat, de van egy csomó színház, amelyik remekül befekszik a hatalomnak, ügyeskedik, egy kicsit beszél így meg úgy. Ez a szakma hagyta, hogy elpusztítsák a jelenét és a múltját. Mi a jó? Most hogy mondjak egy fogalmat, hogy megint ne essek valami hibába? A jó életben mit csinálja? Tehát, bocsánat, van ez a vicc, aki a Gulagon 30 évig dolgozott, és utána elment, jópofa vicc, hogy elment az első moszkvai kaszinóba, mert olyan sok kaszinó volt a szocializmusban, föltette a rulette, a piros az összeset, kijött a fekete, azt mondja, könnyen jött, könnyen ment. Ott hagytam, 32 évet kisétáltam, én most oldjam meg 71 évesen, ezt oldják meg a litvaiék. Lehet, hogy most 100 szóra a politikusok helyett a humoristákat kéne meghívni, hogy szokáljanak. Nem, 100 a politikusokat sem szándékozok ilyen pillanatban hívni, mert nem szeretném felparcellázni a kertet. Tehát olyan szép így egészbe, tehát én nem fogom nyilvántartani, hogy kivel nem áll szóba, ki a király csinálója, és így tovább. Tehát nagyon fárasztó lenne. Hát pedig eddig mindig ott volt 100 szó, nem tudom, Lengyel László, Gyurcsány Ferenc, MSZP-s politikusok, most akkor ez nem várható nyáron? Egyelőre a terveim a Vasas Kubala Akadémiának a látogatása, 8 és unokra a meccsei, a MTK veterán soron következő bajnok, és minél tovább legyen hócipő. Nekem az egy gyönyörű feladat, ott vagyok a
Para Kováccsal és a többiekkel, a Váncsa Pistával, és nagyon hiányoljuk a Megyesi Gusztávot. Én nem vagyok egy megkeseredett ember, de én most bejöttem volna, és itt leöntlek titeket egy ilyen rózsaszín mámorral, hogy itt minden rendben van. Hát elpusztítottak egy műfajt, amelyik a pesti flaszteron virágzott ki, óriási nagyjai voltak. Itt vannak ezek a fiatal stand-uposok. Én imádom a Bödöcsöt, aki a legtehetségesebb közöttük, de hát a többiek összetéveszik a pincész szakmával, ha már Szőke Szakáról beszélgettünk, tehát kéne erről a világról valamit mondani. Hát azért a mostani stand-uposok nagyon jó. Azért kineveltek az elmúlt 8-10 évben. Persze, hogy jók. De nem várhatjátok azt el, hogy ők ugyanarról beszélnek, ugyanúgy humorizáljanak, mint annak idején ti vagy most. Mi? Hogy mi zajlik Magyarországon? Hát egy Markos Nádast meghallgatsz, az 1980-as években Talpas Lajos nagykerpői tanácselnök 10 percében benne van a szocializmus. De nem biztos, hogy mindenki azért ül be egy stand-upra, hogy politikáról hallgasson. De egyébként ők ugyanúgy mindent, amit lehet kritizálni. Azért sok a magánéleti témájú stand-up. És Hemzse, a köztévében rengeteg kabaré van, a TV2-ben rengeteg kabaré van. Hogy nem politizálnak minden stand-upon? A Nagy Ende kitalált valamit 1907-ben. Oké, csak most 2017 van. Én nem azokat szidom, akik nem csinálják, hanem hol vannak azok, akik csinálják. Miért nincs 3-4-5 ember, aki ezt csinálja, műveli, mint a Sándor Gyuri az 1960-as, 70-es években, a Hofi Géza és a többiek. Hát nekem hiányzik egyedül, de nekem, mondom, nem hiányzik. Megvan az egész tavaszi menetrendem. Majd most a törzsasztal mindent felborít. Így van, mindent megoldunk. Köszönjük szépen, hogy itt voltál, hogy eljöttél.